Úgy tűnik, hogy tovább folyik a harc az önkormányzatok és a kormány között. Néhány napja kiderült, legalábbis sajtóhírek szerint, hogy újabb jogköröket vonna el a kormány az önkormányzatoktól, de ahogy mondtam, sajtóhírek, ezek döntés még nincs erről. A Települési Önkormányzatok Országos Szövetségének elnöke szerint rossz álom lehet a kormányzati elképzelés az építési szabályzatok átlépéséről, és itt van már velem, akiről beszélek, Schmidt Jenő. Jó reggelt! Jó reggelt, kezdjük csokon! Most már nem önt idézem, hanem Karácsony Gergelyt, aki azt mondja, hogy ezúttal a településfejlesztési jogköröket alakítaná át a kormány, úgy, hogy akár meg is szüntethetik a főváros beépítését szabályozó település szerkezeti tervet. Ez lenne az a rossz álom, hogy a Karácsony Gergely a főváros? Igen, természetesen ez a rossz álom, mert ugye a nézők nem tudják, de minden településnek van egy rendezési terve és egy szabályozási terve. Ezeket nem mi alkotjuk, polgármesterek, tehát ezt nem úgy kell képzelni, hogy ránézek a település térképéről, és azt mondom, itt legyen zöld terület, itt legyen út, meg egyéb. Ezek jogszabályok, mérnökök készítik el, és egy nagy társadalmi vitán megy keresztül egy településen, mire ez kialakul. Ez a rendezési terv, hol legyen zöld terület, hol legyen út, hol legyen lakópark, hol legyen ipari terület és minden egyéb. És ennek van egy szabályozási terve, ami meg azt mondja meg, hogy ezeken a területeken mekkora beépítési százalék, mekkora az órommagasság, hogy 7,5 vagy 8 méter magas épületet lehet építeni. Abban már önök dönthetnek? Ebbe mi döntjük el a végén, de mégiscsak szakmai emberek teszik ezt teljesen alánk. És ugye ennek a folyamata azért ez több év. Tehát 2-3 év alatt alakul ki egy ilyen rendezési meg szabályozási terv, és innétől kezdve az köbe van vésve, és ez alapján döntenek a hatóságok egy építési engedély kiadásáról. Ha ez most eltűnik, akkor innétől kezdve azt hoz bárki, amit akar. Tehát nem számít az, hogy most 30% a beépítés, mert nem lesz ilyen, hogyha valaki akar, be lehet akár 50-et is, vagy 60-at is. Miért nyúl ehhez a kormány, ha hozzányúl ön szerint? Hát, mint ahogy mondtam, az időintervallum az nagyon sok. Tehát ha meg akarok valamit változtatni, ez 2-3 év, és rengeteg egyeztetés. Én úgy látom, hogy erre nincs idő. 3 frekventált területe van most Magyarországnak. A főváros az egyik, ez egyértelműen. Ugye itt azért mégiscsak 2 millió ember plusz az agglomeráció, hatalmas nagy építkezések vannak, és még nagyon sokat szeretnének építeni, lakást és mindenféle egyéb mást. A második ilyen rész a Balaton és környéke, főleg a Balatonpart és a Sávnak a rendezési része. A harmadik meg Tokajhegyalja is annak a világa, úgyhogy véleményem szerint ez a 3 miatt, különben 3000 település nem is érintene ez. Én jobbnak tartanám, hogyha egyértelműen azt mondják, hogy Tokajhegyalja, ott azt építünk, amit mi szeretnénk. És önöket békén hagynák. Meg békén. Különben nem is lehet megcsinálni, akkor nincs annyi települési mérnök, aki ezt mind megcsinálna, 3200 település. Bocsánat, de jól értem, akkor ott Tokajhegyalján vagy a Balatonon, akkor bármit be lehet építeni, bármikor, mindenféle külön engedélyek nélkül, hogyha ezt a jogkört kiveszik. Igen. Az önkormányzatoknak a kezéből? Igen. Mennyire biztos ez? Mert a főpolgármester kabinetfőnöke azt mondta, hogy ők nem láttak még, tehát nincsen semmilyen dokumentum a kezükben. Amikor beszél mondjuk fideszes képviselő társaival, mit mondanak? Mennyire biztos ez, hogy ez így lesz? Nem tudnak ők se semmit, tehát ugye azért hiába kérdezgetem őket, nem nagyon tudnak, mert ugye majd egyszer megjelenik a parlamentnek a honlapján valamilyen szabályzó rész, és az utána nekik már megy bizottságülésre, és utána szavazásra. Tehát előzetesen nem tudnak. De nem tudnak ezen tiltakozni, vagy fellépni, akár a Fideszen belül is? Nézd, ez egy nagyon jó kérdés, hogy igen vagy nem. Mi nem vagyunk benne a parlamentben. Polgármesterek, akik benn vannak, azok megszavazzák, majd eldöntik, hogy és ezt akkor nincs mit tenni. És akkor nincs mit tenni. Mikor tárgyaltak, egyeztettek a kormánnyal utoljára a települések? Most nem a nagyokra gondolok, mert ugye azt tudjuk, hogy múlt héten volt, ugye Karácsony Gergely is önökkel. Hát az év elején mi találkoztunk egy nagyobb körbe ünnepülésen. Ott végigbeszélgettük a dolgainkat, de ugye mi aztán kiszálltunk belőle, mert 25 ezer fő alatt visszaadják az elvett iparűzési adót. Azt tudja, hogy ez mikor érkezhet ez a kompenzáció? Hát, mivel hogy pénzügyi tranzakciókról beszélünk, most mindent a NAV szed be, gépjárműadót, beszedi az iparűzési adót, mire ez átfut a rendszeren, mi ezt nem fogjuk március 10-ében megkapni, valószínű majd júniusban megkapjuk. Ez egy kis likviditási problémát fog majd okozni a rendszeren. De akkor úgy tervezték a költségvetést, hogy az júniusban érkeznek be ezek a pénzek? Hát ugye a költségvetés az egy évre szól, legfeljebb ütemezünk
belül, hogy mit és hogyan csinálunk. Korábban azt olvastam öntől, hogy ön nem számít arra, hogy azokat az adóbevételeket, amiket most elvettek, valaha visszakapják az önkormányzatok. Ugye járványhelyzetre hivatkozva a gépjárműadó búcsút mondhatnak. Ezt most is így gondolja? Vagy ezt miből gondolja így? Így gondolom, mert ugye látni kell a kormányi működést. A kormány úgy gondolja, hogy minden adópénz, ami bejön neki, az legyen az önkormányzati vagy állami, az az övé. Tehát ez nem az önkormányzatok, okay? Hiába szedik be az iparizési adót, ami 850 milliárd, meg még egyéb más adónemeket, több mint 1200 milliárd forintot. Ezzel ő rendelkezik, ezért vannak ezek a belső megosztások, hogy elvonások vannak a nagyoktól, azt odaadjuk a kicsiknek, tehát ez a belső rendszerben mozog, és én úgy gondolom ebből adódóan, mivel ez az elvrendszer most már 10 év óta folyamatosan szigorodik és nő, hogy itt nem lesz visszaosztás. Én azt hiszem, hogy a önkormányzati csőd se lesz, hanem az idei évben a Gulyás miniszter... Hogyha már most a csődöt említette, itt mondta nekem, beszélgettünk, nem itt, hanem még az állóhelyszínen álltunk, és azt mondta, hogy novemberre 200 település is akár csődbe mehet. Hogy úszták igen, meg? Igen, plusz igen. Pénzt nem kaptak. Dehogy nem. Természetesen meg kell nézni, persze, a magyar közleményben ott van, hogy mit és hogyan és ki és mennyit és miért. Ráadásul a belügyminisztériumnak van egy külön kerete. Tehát ez ki lesz feszítve végig, véleményem szerint. Itt most majd a Gulyás miniszter úr tárgyal a 50 ezer fő fölöttiekkel, meg mindenkivel. De arra is azt mondta, hogy majd ott is lesznek egyenlők, meg egyenlőbbek. Lesznek egyenlőbbek és egyenlőbbek, de nem fog történni nagyon semmi sem véleményem szerint az év végéig. Aztán akkor majd húznak egy egyenleget, megnézik, hogy kinek vannak munkérési problémái. De akkor azt az mondom, ellenzéki települések is kapnak majd annyit, hogy ne kelljen csődöt jelenteni? Véleményem szerint hát annyit nem fognak kapni, mert egy nagyon matematikai elosztáson keresztül meg fogják nézni, hogy mit tehetett volna még azért, hogy ne költsön pénzt, mert azért átnézek egy önkormányzatot, akkor van már rengeteg olyan tétel, amit nem biztos, hogy a veszélyhelyzet során ki kellene fizetni, vagy ki kellene adni. Ezeket valószínűleg le fogják vonni, és azt mondják, hogy jó maradék, mert így döntöttél. Uh-huh. Szóval akkor nem lesz csőd? Nem lesz önkormányzati csőd? Nem lesz, mert nem érdekel kormányzatnak, mert ugye én azt gondolom, hogy az én érdekem, tehát a mi érdekünk se az, hogy ilyen legyen, mert akkor egyből az van, hogy a kormány kivéreztette az önkormányzatokat, nem, itt a kivéreztetés az egyértelműen csak arra szól, hogy önálló döntéseket nagyon az önkormányzati rendszer ne tudja hozni. Meddig lehet ezt csinálni, ezt a kifeszítést, vagy ezt a kifeszített állapotot, hogy az önkormányzatok tudjanak működni? A végtelenség? Végtelenség. Jó, még egy dolog, mert aztán lejár az időnk, a járvány adatokat, vagy az adatait ön elmeri mondani? Tudja miért? Azért kérdezem, mert igen, a Népszava írt arról, hogy a polgármesterek nyomás alatt vannak, és nem merik elmondani. Nincsenek nyomás alatt. Tehát én elmondanám, de én nem kérdezem meg, hogy mennyi a beteg, mert én ezeknek a statisztikáknak nagyon nem tudok hinni, már bocsánat, hogy így mondom, hogy egy nap hirtelen bemennek a háziorvosokhoz, hogyha valaki köhög meg lázas, akkor már mindjárt ráviszik, hogy covidos. Ez most ön azt mondja fideszes képviselőként, hogy nem hiszél az operatív törzs által naponta jelentett fertőzési adatokat? Nem ezt mondom, én azt mondom, hogy amit nálam van helybe, azt én kétkedve fogadom olyan szempontból, hogy nem is készítenek szerintem ott nagyon statisztikát, inkább a kórház. És az oltási kedv milyen? Arrafelé beadatják ezeket Be. Mindenkit mi is győzködünk arról, hogy nincs más megoldás, mindegy, hogy milyen vakcina tessék beadatni magának. Köszönöm szépen, én is nagyon szépen köszönöm, kezit csokkolom.